Itt a nyár, alig vártuk, mégis a lakásban hűvösre vágyunk, ilyenkor a lehúzott redőnyök és a klíma is enyhít a hőségen. Belecsöppentünk egy klímaszerelés kellős közepébe, van is lehetőség akkor megkérdezni, megbeszélni azokat a kérdéseket, amik ilyenkor a leggyakrabban előkerülnek. Az egyik gyakori probléma, illetve kérdés, hogy megkérdezik az emberek, hogy gázzal is feltöltjük-e a készüléket. Nem tudom, hogy vannak-e ilyen zsiványok, akik úgy mennek kiszerelni, hogy utána elkérnek plusz 20 000 forintot, hogy feltöltsék. Az összes készülékben benn van gyárilag a de jó, tehát akkor ha valakihez úgy érkeznek a klímaszerelők, hogy plusz feltöltést is csináltak, az akkor elkezd zavarni. De jó, nem is gondoltam volna. Ezt így nagyon gyakran nem jól tudják az emberek. A másik gyakori kérdés az szokott lenni, hogy mekkora port csinálunk, mekkora kosszal jár az egész. Mindig porszívózunk, tehát nincs ezzel probléma. És két-három óra alatt megvan, nem? Hát olyan 3 órát számolni kell egy sima telepítésnél, így van. Miből áll egy telepítés? Megérkeztek ezzel az egységgel, amit nagyjából szerintem mindenki ismer, ismerik még szerintem a laikusok is a kültéri egységet. Is, így van. És akkor ezen kívül mi van még? Ezt a két készüléket kell összekötnünk részcsövekkel, 2 csővel, és egy vezérléskábellel, amivel kommunikálnak egymással. A működése az nagyjából úgy néz ki, hogy ugye ő az, aki magát a hőcserélést végzi a lakásban. Így van, tehát a beltériből fogjuk érezni nyilván ugye a hideget, hogyha hűtünk, a kültéri meg leadja azt a hőt, amit innen elvisz. Ezt úgy kell igazából elképzelni, hogy 2 pár csövünk van, egy vékonyabb csövön, folyadék formájába jön be a beltéribe a hűtőközeg. Itt elpárolog, bent talán meg is tudom mutatni. Segítek. Igen. Úgy. Tehát itt van a hőcserélőnk, még le van ragasztva, mert még nagyon új. Ezen a részen van az elpárolgás, és gázként megy vissza a kültéribe, tehát a nagyobbik csövön. Ott pedig lekondenzálódik újra a folyadékra, a folyadék jön ismét ide be, és így van meg a körünk, ugye. Fontos szerintem arról is beszélni, hogy egy nem tudom mekkora lakásméretet vehetünk átlagosnak, talán egy 50-60 négyzetmétert mondjuk most. Egy 50-60 négyzetméteres lakásban ez mennyi lehet? 60 nagyjából? Itt inkább magát a szobát kell néznünk. Na, ez a kérdés, igen, hogy szobára vagy alapterületre? Nem, ahova felszereljük magát a beltéri egységünket, azt a szobát tudjuk vele lehűteni. Nagyon sokszor kérik azt, hogy szembe van egy szoba, és hogy kinyitják az ajtót, hogy akkor azt is lehűti, vagyis hogy hűtse le. Nyilván valamilyen szinten le fogja hűteni, de ezek úgy vannak azért kitalálva, hogy egy térbe, egy teret hűt le. Mikor beáll a jó idő, akkor mondjuk tavasszal vagy nyáron, akkor milyen karbantartási műveleteket kell elvégezni évente? Minden évben úgy mondjuk, hogy a szezon előtt kell egy karbantartás. Ez ugye a szűrők tisztításából áll, kültéri ellenőrzés és egy átfertőtlenítést kap a beltérink. Tehát egy vírusírtás, gombaölés ellen egy fertőtlenítést kap. Ezt minden évben legalább a szezon előtt kell. Ha valaki fűtésre is használja, akkor viszont ajánlott a fűtés szezon előtt is. Több szobába is szeretnénk, akkor mennyit érdemes felszerelni egy lakásba, és akkor ezt ennyiszer fel kell szorozni ezt az összeget? Hát igen, tehát ahány helyiséget szeretnénk hűteni, ott sajnos muszáj. Léteznek olyan készülékek, amit mond duál vagy multigépek, hogy egy kültérire rá tudunk kötni ugye több beltérit. Ez igazából akkor ajánlott, hogyha valakinek nincs igazán helye, tehát egy teraszra tesszük ki a kültérit, de hogyha ő 3 szobát akar hűteni, akkor a 3 kültéri a teraszt elfoglalná. Olyankor ajánlott egy ilyen készülék, hogy egy kültérünk van, és akkor arra ahány beltérit akarunk, annyit rakunk rá. Nagyon sok fontos dolog van a klímaberendezésekkel kapcsolatban, de én igazából 3-at emelnék ki. Az első és legfontosabb, hogy minden berendezés eleve feltöltve érkezik, így ne hagyjuk, hogy mondjuk a szerelők plusz díjat számoljanak fel a gázfeltöltésért. Aztán az is nagyon fontos, hogy egy berendezés
jól egy helységet tud lehűteni. Ha több szobát szeretnénk lehűteni, akkor több berendezés szükséges, és az is fontos, hogy lehet, hogy egy mobil klíma olcsóbb megoldásnak tűnik, de a megvásárlásával hosszabb távon elképzelhető, hogy több gondot veszünk a nyakunkba.